Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlünk mindenkit! A mai videóban egy olyan ütést elemzünk, ami sok esetben vitatott, hogy mikor és a pálya melyik részén érdemes alkalmazni. Támadó vagy védekező ütésnek számít, vagy akár mindkettő. Ez nem más, mint a BOST és annak típusai. Mutatunk technikai elemeket, rávezető gyakorlatokat, és játékban is megmutatjuk, hogy milyen előkészítés szükséges egy-egy jó támadáshoz. Ebben viszont egy vendégjátékos lesz a segítségemre, akiről előjáróban csak annyit mondanék, hogy az üzleti életben top menedzser, és a pályán sem ismert tréfát. Hogy kiről is van szó, tartsatok velünk a videó végéig, és megtudjátok. Addig pedig beszélgessünk arról, hogy valójában mi is az a BOST. Sziasztok! Én is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Az volt a végszó, hogy mi is az a BOST. A BOST-nál talán, hogyha egyszerűen akarok fogalmazni, akkor azt tudnám mondani, hogy egy olyan alapütésnek számít, amikor a labdát nem közvetlenül a főfalra ütjük, hanem először az oldalfalat éri, utána a főfalat, és ebből alakul ki igazából a labdamenet. Hogy régen igazából két típusát különböztettünk meg a BOST-nak, a védekező, illetve a támadó BOST-ot. Én úgy gondolom, hogy most már az utóbbi 5-10 évben azért ez lényegesen kinőtte magát, és már nagyon sok fajtája van a BOST-nak, nagyon sokféleképpen alkalmazzuk és használjuk. Az amatőr játékosoknál úgy fogalmazhatunk, hogy az oldalfalra üti, és ezáltal annyira megzavarja a másik játékos szegény, hogy azt se tudja, hogy honnan hova pattan a labda, és ugye ez az ő olvasatukba a BOST. Egy versenyzőnél vagy egy olyan játékosnál, aki már azért komolyan foglalkozik a játékkal, itt már azért fel lehet építeni, hogy mire is alkalmazzuk, mire használjuk a BOST-ot. Egy támadásépítésre, netán a játéknak az előrevitelére, hogy építi fel azt a támadást adott játékos, hogy majd be tudja fejezni a labdamenetet, illetve, hogyha lemarad erről a labdáról, akkor egy védekező BOST-tal, ha úgy tetszik, vagy egy kényszer BOST-tal, hogy tudja menteni a labdamenetet. És tulajdonképpen mit értünk az alatt, hogy támadó vagy védekező egy BOST, kétfalas vagy háromfalas az ütésünk? De ezt úgy tudnánk, azt hiszem, hogy a legegyszerűbben, hogyha egy BOST-nál az oldalfalat és a főfalat éri a labda, és utána a labda az kifelé megy, tehát a másik oldalfal felé veszi az irányt, akkor inkább mondhatjuk azt, hogy ez egy támadó BOST. Amikor ugye nagy erővel ütjük meg az oldalfalra, és eléri az oldalfalat, főfalat, és megint az oldalfalat, és utána a labda a középvonalat T felé jön, akkor az egy viszonylag mondhatjuk azt, hogy az inkább egy ilyen mentett ütés, vagy védekező BOST, és az sokkal könnyebb megjátszani, hiszen felénk jön a labda. A squashban van egy alapgyakorlat, ez az úgynevezett BOST egyenes. Gyakorlatilag a 4 sarkot ezzel az ütéssel tudjuk igazából kihasználni. Az mit is jelent, hogy ütünk egy tenyeres BOST-ot, egy fonák hosszú egyenest, a fonák hosszú egyenesből egy fonák BOST-ot, és szintén egy tenyeres hosszú egyenest, és már meg is van a 4 sarok. Ha azt mondom, hogy akkor ütök jó BOST-ot, hogyha az ott marad a sarokba, akkor azt hiszem, azzal nem fogunk becsapni senkit. És hogy ne csak a taktikai részéről beszélgessünk, technikában mit javasolsz? Én mindig szoktam mondani, hogy amikor biliárdozik valaki, ugye akkor, hogy hova üti, próbálja azt a szöget megütni, hogy hova menjen a labda. Egy amatőr játékos nagyon hamar elsajátítja ezt, mert nagyon tetszik neki, hogy egy oldalfalra ütött labdát, hogy ez egy csel, igen, tehát tulajdonképpen az első trükköt tanulja meg ezzel, holott ez egy ugyanolyan alapütésnek számít, mint egy egyenes, vagy egy kereszt, vagy egy sima röpte. A legfontosabb az, hogy minden labdára úgy kell tudnunk rámozogni, hogy abból egyenes tudjunk ütni, mert hogyha azt tudunk ütni, és jó helyen van a lábunk, akkor már mindent tudunk ütni. Én többnyire azt látom, hogy inkább a pálya hátsó részét alkalmazzák ebben az ütésben, hogy csak a pálya hátsó részét érdemes használni, vagy? Nem, én úgy gondolom, hogy nem. Tehát a modern játéknak már ugye a BOST, a röpte BOST, az szintén egy olyan ütésfajtája, amivel ritmust tudunk váltani, és ez elengedhetetlenül szükséges, hogy a pályának valamennyi szegmenséből tudjuk ütni ezt az ütést. Természetesen hátulról nagyon sokszor, sokkal többször próbáljuk, illetve sokkal többet gyakoroljuk azt az ütést, sokkal többet alkalmazzuk is, hiszen ugye nagyobb tért nyitunk, sokkal nagyobb lesz a távolság, és gondoljuk, hogy egy ilyen BOST-nál akkor az ellenfelünk lemarad az ütésről. Igen, de amikor egy gyors röpte játék alakul ki, akkor azért a röpte BOST-ot, mint támadó BOST-ot, én úgy gondolom, hogy azt azért nagyon sokan sokkal szívesebben preferálják, sokkal szívesebben is ütik, mert sokkal dinamikusabb lesz az ütés, sokkal jobban vágódik le
felé a labda, sokkal nehezebb lesz elérni ezt a labdát. Nem beszélünk arról, amikor ugye egy boszttal előre visszük a játékot, és kialakul a pályának az első részében egy úgynevezett rövid játék, akkor viszont nagyon sokan alkalmazzák, akár a keresztbosztot, akár pedig egy rövid bosztot, amivel ugye szintén be tudjuk csapni az ellenfelünket. És van erre az ütésre javasolt pozíció, hogy inkább az üveg fele kifele fordulva, vagy inkább az oldalfal fele, vagy ez inkább azon múlik, hogy támadó vagy védekező bósz? Tehát nagyon, nagyon lényeges ez a kérdés. Nagyon sokféle iskola van, nagyon sokféleképpen tanítják ezt is. Én úgy gondolom, és ahogy látom én is ugye a versenyzőknél, illetve a külföldi játékosoknál, hogy ez azért már nagyrészt csukló kérdés. Ami a legfontosabb, az az amatőr, illetve a gyerek nevelésnél vagy oktatásnál, hogy ott kell az edzőknek arra figyelniük, hogy igenis ugyanúgy rá kell tudni lépnie arra a labdára, ugyanúgy le kell engednie, hogy ne a szervavonal fölé menjen az a boszt, ne a 3 falról pattanjon vissza középre, hanem bele tudjon állni, és olyan pozícióba, olyan magasságba üsse meg a labdát, hogy az a labda az ott maradjon a sarokba. Amiről eddig beszéltünk, technika, pályamozgás, minden, ami egy jó bosshoz szükséges, erre van bármi törvényszerűség? Én úgy gondolom, hogy nincs. Nincs rá sablon. Én azt hiszem és azt vallom, hogy egy kezdőjátékosnál vagy egy gyereknél mindenféleképpen a helyes lábmunkát, a helyes mozdulatot, a helyes ütőtartást, azt meg kell tanítani, és ebből egy nagyon szép és nagyon jó hasznos bosztot fog ütni. Versenyzői szinten én úgy gondolom, hogy azért ez már inkább egyéntől függ. Az, hogy milyen az egy játékosnak a habitusa, hányszor fogja alkalmazni. Nagyon sokan abba a tévhitbe esnek, hogy csak boszttal lehet pontot szerezni, hogy mindenből bosztot, a szervafogadásból is csak bosztot lehet ütni. Ez inkább egy picit egy ilyen védekező mentalitás. De én úgy gondolom, hogy aki színesíteni akarja a saját játékát, annak ezt igenis hátulról, előről vagy röptébe ezt alkalmaznia kell tudni. Ahogy ígértük, a mai videót is egy vendégjátékos fog színesíteni, akivel beszélgetni fogunk a kezdetekről, illetve az aktuális témáról. Ő nem más, mint Oszkó Péter, az Oxo Holdings tulajdonosa. Hello. Peti, mi már egy éve edzünk együtt, viszont mi nem a klasszikus edző-tanítvány felállásban, hanem inkább edzőpartnerként vagyunk heti rendszerességgel a pályán, ahol sokkal inkább a taktikai dolgok vannak előtérben, mint sem a technikai. Hogy mesélnél egy picit arról, te hogyan kezdted is, hogy minek köszönhetően tudtad elsajátítani azért viszonylag ilyen magas szinten ezt a sportot? Nagyon köszönöm, hogy ilyen magasra értékeled a játékomat, de való igaz, hogy régóta játszom. Én a 90-es évek elején kezdtem el squasholni, amikor épp csak az első squash pályák nyitottak az országban. Egy baráti társasággal kerültünk először talán ide a City Squash Klubba, utána még máshova is különböző pályákra. A baráti társaságban voltak profik, voltak, akik egyébként külföldről jöttek és már játszották ezt a játékot, ők kedveltették meg velünk, és hát idestova 30 éve játszom már, úgyhogy volt idő gyakorolni. És mikor jött a gondolat, hogy edzővel szeretnél együtt dolgozni, vagy mi vett rá egy a közös munkára? Ez a társaság ez nagyon gyorsan versengővé vált, és már lényegében hazai versenyeken is elkezdtünk elindulni. Tehát fontos volt, hogy mindenki a legjobbat hozza ki magából, ráadásul amikor picit profibakkal játszik az ember, akkor érzi, hogy mennyire más az a játék, amikor valaki meg tudja ütni a labdát, tudja irányítani, tudja befolyásolni, hogy egyenesen menjen, keresztbe menjen, előre menjen, hátra menjen. Egész más kombinációs lehetőségek alakulnak ki, és nagyon gyorsan fel akarja szedni ezt a tudást az ember. Azáltal, hogy én is versenyeztem, meg ebbe a baráti társaságba is helyt akartam állni, igazából szerintem fél éven belül már edzővel voltam a pályán, és gyakoroltam az alapütéseket. És ha már kifejezetten együttésről beszélünk, ugye, ami a jelen esetben a boszt, hány százalékban alkalmazod a játékot során? Ez attól is függ, hogy mennyire vagyok jó kondícióban, mert a boszt részben védekező ütés is, hiszen ha az ember már nehezen éri el a labdát, mögé kerül és alig tud beleütni, akkor sokszor egy boszttal lehet kimenteni, és sokszor azzal lehet még játékban tartani. Úgyhogy amikor túlságosan megmozgatsz és nagyon sokat kell rohannom a labda után, akkor gyakran használom a bosztot, hogy még túléljem a labdamenetet. De egyébként én relatíve támadó játékos vagyok, irányítani szeretem a labdameneteket és támadó jelleggel játszani, és a boszt erre is jó. Tehát, hogyha nekem sikerül olyan helyzetet teremtenem, hogy valakit hátraszorítok és egy gyors ütéssel tudok rövidíteni, akkor arra is, hogy a boszt egy ellentétes sarokba rövidre lerakható ütés. Úgyhogy én szerintem szinte minden labdamenetben egyszer-kétszer használom, már ha kellően hosszúak a labdamenetek. Igen, ezt maximálisan én is így gondolom, hogy nagyon szépen tudod alkalmazni védekezőnek is, illetve támadó ütésnek is. Egy kezdőjátékosnak mit javasolsz, hogy hogyan induljon el ebben a sportban?
Hát én azt gondolom, hogy egy kezdőjátékosnak is érdemes megfontolni, hogy megtanulja az alapütéseket, megtanulja a technikákat, mert teljesen más úgy a játék, hogyha az ember hátulról is ki tudja szedni, hosszú egyeneseket tud ütni, irányítani tudja a labdát és a labdameneteket, sokkal több a kombinációs lehetőség, sokkal inkább intelligensé és játékká válik a squash, sokkal hosszabbak a labdamenetek, a 2-3 ütéses labdamenetek után jön a 10-20 ütéses labdamenet, ezerféle lehetőségekkel, sokkal több lesz benne a mozgás és sokkal élvezetesebb a játék. Úgyhogy én azt tanácsolom, hogy aki squasholni akar, azt tanulja meg az ütéseket, tanulja meg a technikákat, mert úgy válik igazán érdekes a játék. Ha kell, akkor edzővel álljon neki és gyakoroljon. Köszönjük szépen! Én is köszönöm. Ennyit gondoltunk elhozni nektek mára, reméljük, hogy tetszett ez a videónk is. Ha igen, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, illetve kövessétek a Facebook oldalunkat. Találkozunk a következő videóban is. Sziasztok!